Üdvözlök mindenkit a Sufniban, minden kezdő vagy haladó szerelőt. Most egy olyan műszerkét szeretnék bemutatni nektek, ami akkumulátor cseréléskor egy nagyon nagy segítség a csere utáni történő dolgokban, mint órabeállítás, vagy rádiókód, vagy a akkumulátor kivétele után fellépő általában ilyen CAN-bus kommunikációs hibák, stb. Kiküszöbölésére szolgál. Most azt mindenképpen el szerettem volna mondani róla, hogy nem promóciós termék, tehát nem azért mutatom be, mert hogy megkértek rá, hanem ezek tényleg megkönnyítik, meg segítenek az én mindennapjaimban. A lényeg az, hogy nekem ebből most ez az új, már volt egy ilyen régi, ez gyakorlatilag csak arra szolgált, hogy az akkumulátor csere idejéig megtartja az áramot. Ő már egy fejlettebb változat, az AU Tool névre hallgató ilyen műszer, meg szerszámgyártó cégtől származik. Ez így jön egy ilyen kis használati utasítással, egy tartalékbiztosítékkal. Ugye, mit kell róla tudni? Ő Temus, ha jól emlékszem, ez olyan 4000 forint környéke, ő pedig AliExpress 8, majd bevágom, de azt hiszem valami 8000 forintos. Nos, mutatom is akkor a használatát. Mindenképpen kell hozzá egy ilyen tartalék vagy segédakkumulátor, meg a műszer. Én most ezt fogom használni, mert még nekem is újdonság. Oda sétálunk az autóhoz az akkumulátorral, meg a kis kütyünkkel. Ezt én úgy szoktam, hogy beteszem ide lábhoz. Azt írja a leírása, hogy legyen kikapcsolva először. A piros csipesz ugye a plusz, a pozitív, a negatív csipesz pedig a fekete. A negatív sarúra a fekete csipesz. Ezután az autónak a OBD csatlakozójába bedugjuk a végét. Az nálam itt található. Ez megtörtént. És akkor azt írja, hogy bekapcsolható. Ezt én ide valahova fölteszem, hogy majd kintről is látható legyen. Amit fontos tudni, amikor ezt használjuk, hogy minden fogyasztót le kell róla kapcsolni, ami így elektromos fogyasztó lenne. Ugye ez most itt mutatja, nem tudom, hogy látszik, hogy 12.9, de majd ezt fölveszem telefonnal is. Van benne, és ugye kivesszük a kulcsot belőle. Ugye ha kulcs nélküli és sima távirányító van, akkor azt eltávolítjuk az autótól. És amikor ez benne van, elméletileg itt biztonságosan kapnak a motorvezérlő, meg a komfortelektronika, tehát gyakorlatilag minden, ami az autóban van. Ilyenkor lehet elkezdeni az akkumulátor kiszerelését. Ezt most én röviden mutatom nektek, olyan szinten, hogy leveszem ugye az egyik sarut, ha lebírom. Ez az én autócskám, úgyhogy ezen kísérletezünk. Még teszünk rá egy ilyen koszos kesztyűt, itt véletlenül se érjen hozzá. Tehát gyakorlatilag most meg van szakítva az áramkör. Innentől el lehetne kezdeni akkumulátort cserélni, ugye rögzítőcsavar, másik kábelkék is bundáját lehúzni, stb. Ezt képzeljétek el, hogy most szereljük kifelé az akkumulátort. Közben elméletileg ő biztosítja nekünk az áramot, ami
kell ahhoz, hogy minden memória, a rádióé, vannak ilyen ülésprogramok, stb. Tehát megszakítás nélkül maradjon az áramellátásunk. Hozok mindjárt egy telót hozzá. Azt mondja a kamera. És akkor elméletileg, ami különbség a másik kütyű és e között, az az, hogyha van esetleg az autónkban olyan fogyasztó, ami leszívja az akkumulátort, azt a kék mezőbe elméletileg ő írja. Most az 0-0-nál, ugye az áram 12,8, amit mutat. Most ez nem tanácsos, amit csinálok, de nem tudom nektek máshogy bemutatni, csak úgy, hogy csinálok rá egy ilyen fogyasztót. Tehát kinyitom mondjuk az ajtót, ezt ti ne csináljátok, mert ez nem javasolt, de én már sajnos jártam így, tudom, hogy nem lesz tőle baja, megteszem. Tehát kinyitottam az ajtót, fölkapcsolódik a belső lámpám, mindjárt fellép egy fogyasztó, amit ott ír is. A kék mezőben, 9,2, és elméletileg, ahogy majd lekapcsol a lámpa, még most világít, akkor az, és jó esetben, akkor az vissza kellene, hogy álljon majd 0-ra. Még mindig világít. Ismételem, ez nem tanácsos, mert nem tesz jó neki, hogyha ilyen, de ezt gondolom nem egy nagy fogyasztó, úgyhogy nem lesz belőle baj. Már 2-nél tart. Nem tudom, remélem, hogy fölveszi a teló. 0,2 amper. Lépked szépen visszafelé. És most állt be 0,0 amperre. Tehát elméletileg méri is, hogyha van valami plusz fogyasztásom. Nos, utána visszatérve, mikor megvan az új akkumulátor, mondjuk azt, hogy benne az új aksi, akkor ezt beszereljük, ugye levettem a kupakot, sarut visszahúzzuk. Lényeg az, hogy a segédakkumulátorunk egy olyan akkumulátor legyen, amiben azért van 12 volt, meg a műveletre szánt időig meg is marad benne. Jó. És innentől már, hogyha megvan a rendes áramunk, akkor gyakorlatilag lecsatlakozunk róla. Mindjárt mutatom. De hát azt láttátok, hogy végig áram alatt volt, mivel levett akkumulátor sarunál is, ugye működött a belső lámpán. És akkor itt elméletileg visszahozzuk a kulcsot. Megvan a kulcsunk. Hát nálam ugye óra nem lesz, mert egy ilyen rádióm van, ami ugye a Wi-Fi-n keresztül mutatja az időt, tehát ez nem mutatja be jól, de például ott van a megtett távolságon megmaradt, a napi számláló, az is leszokott nullázni, tehát gyakorlatilag minden memória, ami az autóban volt, az megmarad, és nem kell állítgatni se órát, se semmit, amivel rengeteg időt meg lehet spórolni, hogyha gyakran cserél az ember akkumulátort. Nem azt mondom, hogy azoknak való, akik évente egyszer, vagy mit tudom én, kétszer cserélnek akkumulátort, de amúgy nem egy nagy összeg érte. Én valószínűleg akkor is megvenném, de nekem sűrűn kell.
Tehát működő, higgyétek el, ez a kicsike is, mert eddig ezt használtam, az egyszerűbb változat is. Mondom, ez annyival jobb, hogy ő mér szivárgó áramot is. A Fantázia neve az vészhelyzeti kábel, tápkábel. Hát ez röviden ennyi lenne. Köszönöm, ha végignéztétek. Aki ismeri már, az ugye gondolom az elején tovább pörgetett, aki viszont még nem találkozott vele, szerintem annak nagyon hasznos. Én ajánlom mindenkinek. Sziasztok, további jó szerelést!